verseny úgy mondja hívójelét, meg egy valamilyen vagy sorszámot, vagy valamilyen körzetszámot, valamit, vagy életkort, amit még le kell venni a hívójelnek, és erről szól a verseny. Itt épp Weisz László háromszoros rádió amatőr világbajnok mutatja, hogy egy 24-48 órás rádióforgalmi verseny hogyan zajlik. A legutóbbi világbajnoki címét 120 országból 5200 induló közül nyerte meg. A verseny az éteren keresztül zajlott, tehát mindenki a saját helyén egy rádióállomáson versenyzett. Egy ilyen versenynek az a lényege, hogy van versenynaptárunk természetesen, minden hétvégén akár több verseny is van, és ugye minden versenynek megvan a kiírása, ezek a nagy világversenyek, ezek vagy 24, vagy 48, vagy 36 órásak, amit végig kell csinálni, és minden versenynek van egy kiírása, ami alapján neked egy taktikát fel kell állítanod, hogy hogy érdemes azon versenyezni, kivel kell dolgozni, melyik országokat érdemes megcsinálni, mert mondjuk több pontot ér, és ez alapján a kiírás alapján és a feladott taktika alapján ezt a 24 órát, vagy 36-at, vagy 48-at végigversenyezed. Az egész világ rádiózik ilyenkor, amikor nekem ilyen egy óra van, akkor mondjuk Új-Zélandban délután egy óra, és akkor ugye, hogy mindenkinek egyformák legyek az esélye, hogy a napszak minden időszakában tudja rádiózni, és egyformán esélyesen körülbelül ez kell egy ilyen hosszú időtartam. Nyilvánvalóan ezt végig kell nyomni, és a 48 óra az nagyon kemény. Tehát a 24 óra az gyakorlatilag így megy, tehát az nem probléma, viszont 48 óra ott már jelentkeznek problémák, ilyen hallucináció, meg stb. Előfordulnak, meg elcsúsznak dolgok. Azt ritkán is csinálja az ember, tehát azt nagyon nehéz végigcsinálni. De ez 24 óra, az egy átlagos, és ezt én kávéhívás nélkül simán megcsinálom. Weisz László 1971 óta űzi a rádió amatőr sportot. Sok nehéz év áll mögötte, számos versenyen részt vett már. Az internet megjelenése sem szakította el a hobbiától, valószínűleg azért, mert mire a skype-olás és a csetelés divatba jött, ő már olyan szerelembe volt a rádiózása, hogy nem akart lemondani róla. Viszont a mai generáció fiataljai sajnos egyre kevésbé érdekli ez az érdekes sport, így a Szekszárdi Rádióklub is híján van az utánpótlásnak. Az utánpótlás az nekünk is nagy probléma, mint ahogy sok sportágban. Ennek több összetevő van. Egyrészt, hogy ugye elég elvont dolog ez, amit csinálunk, kicsit nehéz megérteni, nem nagyon ismert, főleg most már eléggé nincs sajtója. Ami még probléma, hogy hosszú tanulási időt igényel. Tehát nem úgy van, mint egy labdajátéknál, hogy a kezembe adják a labdát, és akkor akkor sikerül, sikerül. Tehát így gyakorlatilag több hónapot kell készülni és tanulni ahhoz, hogy valaki olyan szinten tudjon rádiózni, hogy oda ültethessük a rádió elé. Ez egyik probléma. A másik az, hogy viszonylag fiatalokat még nem tudunk ebbe bevonni, mert még ugye nem tudnak még rendesen írni sem, meg nem értik meg, hogy mi erdőben nem tudjuk kiengedni őket még ilyen pici korban. Úgyhogy olyan ötödikes kor körül lehet elkezdeni az utánpótlás nevelést. Addigra meg az összes sportág elszipkázom a kisgyerekeket sajnos. Pedig rengeteg szépséget hordoz magában ez a hobbi, és aki egyszer a rabjává válik, sosem akar lemondani róla. Mondhatom, hogy más generációban nőttem fel, mint a mai ifjúság. Egyrészt sokkal kevesebb volt a lehetőség, másrészt attól függetlenül lehet, hogyha száz más lehetőség van, ebbe az embernek ez egy véletlenszerű dolog, hogy kerül be egy ilyen akármilyen hobbiba vagy sportba, vagy barátja útján, vagy szomszédja, vagy akár, ugye, hogy én is bekerültem a testvérem révén, és aki megszereti ezt, egyszerűen nem lehet abba hagyni. Tehát annyira sokrétű ez a hobbi, annyira sokat ad az embernek, hogy ezt nehéz így szavakba önteni. Tehát maga az, hogy a klasszikus rádiózás, hogy én ideülök, és akkor más országokbeli emberekkel beszélgetek olyan témákról, ami közös téma nekünk, ez egy nagyszerű dolog. És arról nem is szólva, hogy ugye nem csetelünk, tehát hogy nyomkodjuk a billentyűt, hanem élőszóban beszélünk egymással, illetve morzéval, ami még most is nagyon népszerű, akármilyen furcsa. Tehát a rádióamatőrök nagyon szeretnek morzézni is, és ez gyakorlatilag egy külön nyelv nekünk. Tehát olyan, mintha az angol vagy a német mellett még tudnék mondjuk morzéul, hogy így fogalmazzak. Tehát ez egy olyan hobbi, amit nagy szeretettel tud űzni az ember. Csak hát bele kell rázódni, és el kell indulni azon az úton, amikor az ember megtanulja ezeket a dolgokat. Weisz László 2022. februárjában a Szekszárdi önkormányzattól elismerésben részesült, ünnepélyes keretek között átvette a Szekszárd büszkesége kitüntetést, amit hosszú évtizedek óta folytatott sportolói munkájáért és a sportban elért eredményeiért kapott.